Mehetünk? Tehát, név, szponzor, miért hagytok itt? Gyerünk! Én Stojanowski Gábor vagyok, közvetlen szponzorom vagy Noémi, és a Horsi Viktor. Én azért vagyok itt, mert ezelőtt egy kis idővel egy főnököm nagyon jól szponzorált. Ő szadista volt, én viszont nem voltam mazoista. Úgy gondolták, ott maradtak, és a csoport építésével olyan embereket ismertem meg, hogy nagyon büszke vagyok. Köztük egy nagyon jó barátommá vált, Szabó József, aki most első direktori hónapját töltötte. Köszönöm, én el is szerettem volna. Szerbusztok, mindenkit üdvözlök, Békés Csabáról jöttem, szponzorom Malatyinszki Tamásné Magdi. 2 évvel ezelőtt ismerkedtem meg a lehetőséggel, egy gömbvillámként jött az életembe, egy hatalmas nagy lehetőséggel kezében. Látta azt, hogy képes vagyok megcsinálni, elhitette velem, és most itt vagyok, és most én azt szeretném, hogy az én csapatom közül, akik itt vannak, ők is elhiggyék azt, hogy képesek, és nagyon sok embert szeretnék megtanítani erre az útra, hogy hogyan lehet független és szabad. Ez a szabadság iskolája. Köszönöm szépen. Sziasztok, Malatyinszki Szilárd vagyok Békés Csabáról. Közvetlen szponzorom Malatyinszki és Somi Magdolna és Cseh János csoportjához tartozom. Nem titok, hogy 25 éves vagyok most jelenleg. Én úgy gondoltam, hogy még 5 évet hajlandó vagyok dolgozni, és utána úgy döntöttem, hogy nem vagyok hajlandó kemény munkával pénzt keresni. És ez a célom az üzletben, hogy még 5 évet dolgozom, és olyan master, direktori szinten mélyítem a csoportomat, hogy a többiek is ezt a szintet elérjék. Nem rossz. Mara Rendéné vagyok, Vízi. A lányom nyomdokaiban lépve lettem direktor. 4 év óta vagyok a rendszerben. A közvetlen direktorom és szponzorom így Marrel Szilvia. Egy György Magdika Group Director, Golden Group Director csoportjába tartozom. 4 év kellett ahhoz, hogy ide álljak. Ez az a tanulság ebből, hogy nem termékoldalról kell megközelíteni a témát, nem betegeket kell keresni, de a pozitív ebben az, hogy a betegekből is lehet direktor. Köszönjük szépen! Szerbusztok, Hadnagy Ágnes vagyok, pedagógus. 1 évvel ezelőtt ismertem meg ezt a lehetőséget, illetve egy 1,5 évvel ezelőtt és 1 év alatt lettem direktor, májusban minősültem. A Cseh János vonalához tartozom, az Áprili családtagja vagyok, közvetlen szponzoraim Virók András és Virók Tünde. Nagyon büszke vagyok rájuk, nagyon sokat segítettek. Szeretnék önálló üzletasszonnyá válni, nagyon tetszik ez a lehetőség, és még jobban szeretném, és nagyon büszke lennék arra, hogyha azok a munkatársaim, akik szintén a hálózatépítést választották, ők is nem sokára itt állnának kint a színpadon. Szervusztok, Rádicsné Dobó Katalin vagyok, Balatonbogláról. Közvetlen szponzorom és a direktorom is egyben Molnárné Balogh Katalin. És annak, hogy itt most állhatok, annak nagyon nagy jelentősége van, nagyon nagy szerepe van a munkatársaimnak, és ezúton szeretném nekik megköszönni, és köszönöm, hogy eljöttek, hiszen részesei ennek a sikernek, annak, hogy én most itt állhatok. Amiért itt vagyok, az az, hogy hiszem azt, hogy ez az út, a Sunrider lehetőség, és amit Bob tanít nekünk, az egy jobb élethez vezet, és azt üzenném itt mindenkinek, amit a dr. Csen is mond, hiszem azt, hogy mindenkinek jár egy hely a naposabb oldalon. Köszönöm szépen. Nagyon szépen. Sziasztok, Paulus György vagyok. A 3% fülöttjeként láttam a napvilágot meg. Szponzorom Bartó Ágnes, és a Dorogi családtagja vagyok, dr. Dorogi Éva főszponzorom. Már egyszer elmondtam, el szeretném még egyszer mondani, hálás vagyok a sorsnak és szponzoromnak, hogy találkoztam ezzel a lehetőséggel és a Sunriderrel, mint témával. Meggyőződésem, hogy a korunknak megfelelő, kicsit divatos témának és nemes célokat szolgáló dolgoknak felel meg, és szeretném, hogyha Bobtól meg tudnánk tanulni az ő üzletépítési képességét, pénzcsinálási módszereit és a szintányér effektus elkerülését. Köszönjük szépen!
Sziasztok, én Szicsek Ádám vagyok. Közvetlen szponzorom Szicsek Ádám, az édesapám. Master direktoraim dr. Barta József és Edina. Én tulajdonképpen azért vagyok a Sunriderben, mert hogy itt az egyik szlogen az, hogy mindig kövesd a szponzorod. Én ezt szeretném tenni azzal a különbséggel, hogy azokat a 10 éves hagyományos vállalkozással kapcsolatos problémákat elkerülném, és igazából csak a tortán a habra koncentrálnék. Köszönjük szépen! Szervusztok, én Csillagné Anni vagyok. 7 éve találkoztam a termékekkel, ami rendbe hozta az egészségemet, és minek után volt egy vállalkozásom, azt 2 éve lezártam, mert nyugdíjas lettem, elmentem nyugdíjba, és most igazán tudok foglalkozni a Sunriderrel, mint főfoglalkozásként. A szponzoraim Barta Jóska és Edina, és nagyon szépen köszönöm nekik az eddigi segítségüket. Az üzlettel 1 éve kezdtem foglalkozni, és remélem, hogy így fogok haladni a következő 1 évben is. Köszönöm szépen. Köszönjük! Köszöntök mindenkit, Herr Gyuszinak hívnak, Tarjánból érkeztem, egy pompás tarjáni csoporttal. A szponzorom Pénzes Évi, akinek ugye a felső vonalán Romada Erzsike és Láncos Andrea helyezkedik el. De hadd mondjam el nektek, hogy mindazt, ami ő ígért nekem, a Jánossal és az Erzsikén keresztül Bob Goshen szavait egy az egybe magamévá tettem. Amit eddig érdemeltem, úgy érzem, megkaptam, és még tovább szeretném ezt folytatni. Köszönöm nekik minden feltett. Köszönjük szépen! Dobor Ágnes vagyok, Sződi Erzsike csoportjából, Lőrinc Judit és Cseh János társas vezetésével. Én is pár éve vagyok ebben a Sunriderben, szeretnék üzletasszony lenni, és köszönöm a csoportomnak is, hogy idáig eljutottam, köszönöm Erzsikének, és szeretném, hogyha mindenki itt állhatna minél előbb. Sok sikert kívánok nektek, és nekünk is. Nagyon köszönjük. És végül, de nem utolsó sorban, Varga Attiláni Timi vagyok, Veszprém Gyula Pirátról érkeztem, 3 éve vagyok a Sunrider tagja. Szponzorom Pellegrini Edith és direktorom, lead direktorom Tóth András és Tóthné Anikó szintén Veszprémből. Nekik köszönhetem, és persze a munkatársaknak nem utolsó sorban, hogy idáig eljutottam, mindenkinek nagyon köszönöm, és örömmel jelentetem, hogy hamarosan 3 direktor is feláll ide velünk a színpadra. Reméljük, hogy a következőkben minél hamarabb. Még egyszer mindenkinek köszönöm a munkáját, és nagyon büszke vagyok, hogy segítettek, hogy idáig eljutottam. köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Szóval akkor folytassuk ott, ahol abba hagytuk. Lássunk 1-2 új direktort, jó? Befejeztük mikor fejeztük? Júliussal. Akkor az augusztusi és a szeptemberi hónapban minősült. Tehát augusztussal és szeptemberrel minősült új direktorokat kérjük szépen. Sziasztok, Bence Anikó vagyok. Szuper. Agrármérnök vagyok és tanár. Márciustól foglalkozom lihegetnek tudottam. Márciustól foglalkozom a Sunriderrel, ez év márciustól. Akkor márciusban csatlakoztál, és mikor minősültél? Augusztusban. Fél év alatt lettem direktor. Szponzoraim Birok Tünde és András. Nagyon sokat segítettek Ápili Éva és Péter, mert az ő családjukhoz tartozom én is. A célom az volt, hogy mérlegképes könyvelő is vagyok. Ebben a szakmában dolgoztam és nem szerettem, és ettől szerettem volna minél előbb megszabadulni. Most már sikerült, és a Sunriderrel rohamléptekben igyekszem haladni. 1 év múlva szeretnék lead direktor lenni. Köszönjük szépen, és sok sikert kívánunk neked!
Köszönöm szépen. Mindenkit üdvözlök. Major Ilona vagyok. Tatabánya mellől jöttem. Tarjánban vagyok fogorvos. Azt szeretném kezdeni, hogy én biztos sokan vannak, akik hasonló cipőmmel jártak. Én egyáltalán nem akartam az üzleti részével foglalkozni a Sunridernek. A szponzorom olyan jól megtalálta azt a hangot bennem, ami fölkeltette az érdeklődésemet, hogy igenis, hát nem probléma az, hogyha valaki sok pénzt tud keresni, amellett, hogy segít, és az egészség megőrzésére törekszik. Úgyhogy tulajdonképpen én más nem is nagyon szeretnék mondani magamról. Köszönöm a szponzoraimnak, közvetlen szponzoromnak, Hergyuszinak, és Pénzes Évinek, Romada Erzsinek, Ráncos Andinak és Cseh Jánosnak, hogy ilyen jól tudják tulajdonképpen ezt a vonalat vezetni, és tanítanak bennünket. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit! Lehet hallani engem ott hátul is? Kis nőies hangokban. No, én Herr Attila lennék, a közvetlen szponzorom a testvérem, Herr Gyula. Az ő szponzor a Pénzes Évi, akinek a Láncos Andi és a Romada Erzsikéhez tartozunk, ugye mi ezt a vérvonalat követjük. Hiszem és tudom, hogy nagyon jó helyen vagyunk. Miért csatlakoztam, miért kezdtem el ezt az egészet? Szeretnék segíteni, elsősorban magamnak. Én 24 éves vagyok, de néznek 30-nak, de nem baj. Szóval én is szeretnék csatlakozni az előttem szólóhoz, a Szilárdhoz, hogy én sem nagyon szeretnék dolgozni 30 éves korom után. Addig sem nagyon. Én szakácsként engedtem az életemet, és hát a vendéglátás az elég erős, és így egy nagy változáson mentem keresztül, amit ezeken a munkahelyeken nem nagyon tudtak tolerálni. És a kedves barátaimtól is megkaptam, hogy te nem vagy normális. Hurrá! Nem tartozom közéjük. Más vagyok, mint ők, nem vagyok normális. De segíthetek pénzt keresni, segíthetek egészséget rendbe tenni, megőrizni, és ez nekem elég nagy örömöt jelent, mikor valaki sugárzó szemmel elém áll, és azt mondja, hogy de jó, hogy itt vagy, és mutattad, és csinálhatom én is. Jó, én kívánom mindenkinek, hogy segítsen mindenkinek, és szeretnék mindenkit megdicsérni, hogy itt van. Vannak itt olyan tapasztalatok, jönnek innen-onnan, innen csoporton kívül, hogy itt vannak itt olyan emberek, akik szeretnék magukat orvosoknak érezni, és itt ajángatnak jobbra-balra mindenfélét, hogy te figyelj, akkor neked ez a bajod, neked ezt adom, neked azt adom. Ezt az elején én is gondoltam, hogy fú, de jó, hát. És akkor még a se elég kitöltöttem egy kártyát, ahol hát, kérkedtem, és azt írtam rá, hogy Dr. Herr Attila. És mai napig így kapom a levelet. Tehát ez úgy jó. Köszönöm szépen, sok sikert! Dr. Goshen is ready. Dr. Goshen. Let's see. We're going to cover a few of the issues here, then we're going to bring up our new leads and our group directors. I'm going to turn it back over to you, but I want to get into this last. Have you enjoyed the day so far? Eddig milyen volt? Tetszett? Well, good. Good, we can quit. They said no. Good, so we can just quit. Bye. Hát ha nem tetszett, akkor elmegyünk. Here we go. Tehát, timing. Timing is imperative in this business. Beszéljünk egy picit az időzítésről. You saw my presentation earlier where we do franchising, we do network, we talk about the business, I show people the numbers. Láttátok az előbb, még délelőtt arról volt szó, hogy megnéztük a franchise és a hálózati üzletet, a kettőnek az előnyeit összekapcsoltuk, és ebből hoztuk létre az üzletünket. Bob, don't you ever talk about the product? De hát Bob, hát és mi lesz a termékkel? Arról sose beszélsz. Yes. De igen. But the implementation of talking about the product is very important.
De hogy mikor érünk el ehhez a szakaszhoz, az nagyon fontos. My first introduction to Sunrider International, I had the opportunity to go to a meeting that a gentleman was doing. Amikor megismerkedtem ezzel a lehetőséggel, akkor egy olyan úriemberrel kerültem szemközt, aki a következőt csinálta. And his whole presentation was about product. Az egész előadása a termékekről szólt. And he started with yin and yang and ching and chang and chong and wong and dong and fong. És ezekről beszélt, ugye? And he kept talking and talking and talking about the digestive system, the circulatory system, the respiratory system, the digestive system. And I was scared to death when he was finished. I didn't know I even had systems. Halálra voltam rémülve, nem tudtam, hogy bennem is vannak ilyen rendszerek. And just about the time I thought he was wrapping up, he said this. És amikor már azt hittem, hogy kezd a végére érni, he said, this all started 5,000 years ago. Akkor szerényen megjegyezte, hogy ez az egész 5000 évvel ezelőtt kezdődött. And I said, oh my God, he's going back 5,000 years. És akkor összeroskadtam, Úristen, most visszamegyünk 5000 évet. Today, that gentleman is a friend of mine. Ma ez az úr egy barátom továbbra is. Our businesses are just as opposite as day and night. De az üzleti vállalkozásunk körülbelül két homlok egyenest eltérő jelleget mutat. To this day, he's talking about yin and yang and chin and chang and dong and fong and wong and mong, all those things, and he is making some money. Erről beszél, és keres is vele egy kis pénzt. He's a group director and he makes money. Group director keres pénzt. What he does works. És amit csinál, az működik. He has dinners and salad dinners and brings people over and talks about why they shouldn't be fat, why they shouldn't be ugly, and why they shouldn't be sick. És ilyen salátás bemutatókat tart, és arról beszél, hogy miért jó, ha az embereknek kövérek, és hogyan kéne táplálkozniuk. He's continually talking to the sick, fat, and ugly. Úgy döntött, hogy a betegekkel, az öregekkel és a kövérekkel foglalkozik. And he's making money. És keres pénzt. It works. Működik neki. Működik. Do not be deceived. De ez ne tévesszen meg senki sem. The question is never, does something work? A kérdés ugyanis soha nem az, hogy valami működik-e. Mass mail will work. Tehát a direct mail, a közvetlen levél útján való marketing is működik. Hot internet transmissions will work. Internetes ajánlat kiküldés is működik. 800 numbers are numbers where you can call and somebody does a pitch, it works. Az ilyen zöld számon rögzített telefonüzenetek is működnek, amit fel lehet hívni. You told us today that all those things are not things we should be doing. Tehát Babán eddig pont azt bizonygatott, hogy nem ezekkel a dolgokkal kéne foglalkoznunk, nem? This will work. Hiszen ez is működik. For a few. Egy néhány ember számára. A keveseknek a számára. This industry, we never ever get confused with what works compared to what duplicates. Ebben az üzletben soha nem szabad összekeverni azt, ami működik, azzal, ami másolható. We are in a duplication business. Mert a többszöröződés üzletében dolgozunk. Is your presentation simple enough that an 18-year-old or an 80-year-old can do it? Ha te eléggé egyszerűen adod elő, akkor 18-tól 80 éves korig bárki meg tudja csinálni. Is your approach simple enough that an 18-year-old or an 80 can do it? 80-year-old, anything? Ha a kapcsolatteremtés jól indul, akkor 18 és 80 között bárki képes rá. See, what we teach will duplicate thousands upon thousands upon thousands of people. Mert amit mi tanítunk, az emberek ezrein és ezrein keresztül képes tovább terjedni és másolódni.
There's a deception sometimes in this industry where you'll hear people say, well, I made $3 million in this industry when I was with another network marketing company. Van ám ilyen szemfényvesztés, hogy valaki bejön bőmellénnyel és elmondja, én az XYZ MLM cégnél kerestem $3 millió. Or I made $2 million a year when I was with a network marketing évi company. 2 milliót kerestem az X vagy az Y cégnél. That's not what we're about. De mi nem ezt hirdetjük. I'm not impressed if you make $3 million a year. Engem nem hat meg, ha te $3 millió keresel valahol. I am very impressed. Very impressed. Engem az hat meg, if you can make $1 million a year for 10 consecutive years. Engem az hat meg, ha havi 1 milliót meg tudsz keresni 10 éven keresztül. Stabilan, rendszeresen. Igen? Értitek? Never get impressed with how much money someone makes. Always be impressed with how much money someone can keep. Sose azzal törődjetek, hogy valaki mennyi pénzt keres, hanem azzal, hogy mennyit tart meg belőle. We will continually be teaching you through this association and through this system on how to secure and duplicate your business. Do these things work? Yes. Will they duplicate long term? No. A kérdés tehát, ezek a módszerek működnek? Igen, működhetnek. De másolhatók-e? Nem. Nem többszörözhetők. This person that does meetings where he talks about products all the time, he's continuing talking about products, he will do about 20,000 SV per month. Ez az illető, akiről az előbb meséltem, ő ezzel a módszerrel, a kis salátás vacsoráival fenntart havonta körülbelül 20,000 EV pont értékű forgalmat. That's a lot of money. Ami egy komoly forgalom végül is, ugye? Komoly üzlet. But Lord help us when he dies. De mi lesz, ha meghal? You'd rather have 20 people in your group doing 1,000? El tudjátok képzelni, milyen jó lenne, hogyha 20 olyan munkatársatok lenne, akik ezret csinál? About 1,000 people in your group doing 1,000. Vagy 1000-en csináljanak csak 1000-et. How about 300,000 people in your group doing 50? Vagy 300,000-en csak havi 50-et. Multiplying small numbers multiple times is what duplication is all about. A többszöröződés arról szól, hogy kicsi összegeket sokszorozunk meg. If it's done that way, you become very profitable and you don't have to reach back and rebuild your business. És ha erre összpontosítasz, akkor nagyon nyereséges lesz az üzleted, és nem kell újra és újra visszatérni, hogy felerősítsd. És as many of you people move forward, you're going to be a director, then you're going to become a lead director, then you're going to become a group director. A direktorokból, ha tovább építik az üzletüket, előbb lead direktor lesz, 2 leszállóági direktorral, majd group direktor 4-jel. As you get bigger, I'll work with you differently. As a director, no big deal. What I've taught you is fine. Lead director is fine. Ahogy majd növekszel a csoportban, elkezdünk más nyelven beszélni. Amit eddig elmondtunk, az mindenkire vonatkozik, amíg a direktor szinten As you start approaching group director, we will be teaching how to secure these lines in an ability that you have what's known as executive performance lines. Aztán majd, ahogy tovább fejlődik az üzleted, beszélgetünk arról is, hogy ne csak hogyan hozzunk létre egy direktorcsoportot, hanem hogy azokat hogyan stabilizáljuk, hogy azok úgynevezett executive performance, azaz EP vonallá fejlődjenek. An executive performance line is a line that either does 25,000 in volume. Az EP vonal az azt jelenti, hogy vagy havonta 25,000 EV-t termel, and or has a group director. És vagy egy group director hozzá tartozik ehhez a csoporthoz. For years in this company, there were many executive performance lines with people, but they were doing it with volume. Túl sokáig volt jellemző erre a cégre az, hogy a forgalom alapján születtek meg ezek az EP ágak. Tehát csak a forgalmat tekintették. I have spent the last several years saying that's fine, but it's got to be replaced with a group director. Amire én csak azt mondtam, rendben van, ezzel így nincs semmi baj, de olyan EP ágakat kéne felépíteni, ahol nem csak a forgalomban jelen, hanem ahol egy
group direktor is ott van. People sponsor people. Products do not sponsor products. Ugyanis az ember tud csak újabb embereket szponzorálni, a termék nem szponzorál újabb terméket. Lines are secured by leadership, not by product. Egy-egy ágat a vezető minősít, nem pedig az, hogy mennyi termék fogy azon az ágon. So as you are working, brand new, the gentleman that's brand new, all of you that are brand new, as you're moving forward, listen to your leaders. Tehát figyelem, a kezdőkhöz szólok most. Figyeljetek oda arra, amit a vezetőitek mondanak. Because a lot of times as you're moving from director to lead director, they may say slow down, go back and secure these legs because they know when you get up to group director, your income becomes remarkably high if you're working down in depth and securing with group. Mert előfordulhat, hogy lesz egy-két olyan pillanat, amikor a szponzorod azt mondja, hogy ácsi, most egy picit ne menjünk annyira szélesen, átmenetileg, kicsit erősítsük meg a mélységet, mert ő már tudja, hogy a jövedelmed akkor lesz igazán nagy és stabil, ha ott létrejön egy RP ág, vagy meglehetősen nagy. So we're not after just sponsoring people and selling products. We actually have a strategy on how to secure leadership in each line. Az rendben van, és jó is, hogyha az emberek termék forgalmazással foglalkoznak, de a mi látásunkban sokkal inkább a vezetők kifejlesztése. If I'm in your living room and I do my initial presentation, I'll usually have Fortune Delight, I'll usually have Sunbreeze. Amikor mi tartunk bemutatót, ott csak Fortune Delight van. I'll have some Oil-In skin conditioner. Egy-két Oil-In testápoló termék. And I might have a bar. És valamelyen Sunbar például. When I'm in that living room and after I've done the presentation and I'm talking about product, I'm going to stay with product that has no mysticism. És olyan termékeket fogok bevonni a bemutatómhoz, amik nem misztikusak. Üdítőitat, mindenki tud inni, balzsam, szelet. Why? Miért? Because you'll start chasing this thing all around the room when you start getting over into the yin and the yang and all. Mert az ember belebonyolódik, hogyha rögtön már az elején a yingről, meg a yangról, meg az erről, meg az arról beszél, meg a csingről és csangról, meg a szervezetekről és a szervrendszerekről. And all those things are true. The És az body mind has to igaz, have a harmony. szervezetnek van különféle rész, vannak különféle részei, és van yin és yang, és ez nagyon ez fontos. But not the night you're showing the De nem az első este, amikor egy bemutatót tartasz. Surprise them! Lepd meg őket! Keep your mouth quiet! Csukd be a szádat. I know a lot of you want to just go, Tudom persze, hogy ott a késztetés sokakban, erről akarok beszélni. Replaceable products. Olyan termékeket vezess elő, amik helyettesíthetők, amik más termékeket kiváltanak. If you are ever in a presentation and someone starts talking about the products are too expensive, ha valaki egy bemutatón arról kezd beszélni, hogy a termék túl drága, then you did a poor plan. Akkor biztos, hogy nagyon gyakran üzleti bemutatót tartottál. I never get the question of price for products if people understand the reward for the business. Soha senki nem fogja megkérdezni tőletek, mibe kerül, ha megértik, hogy mi a jutalma ennek a munkának. When I walk into your living room, I'm not walking into that living room thinking about Sunrider, I'm not thinking about IBS, all I'm thinking about is I have a business opportunity that's going to help you with your needs. That's my whole thinking. Amikor valakivel leülök, hogy beszélgessünk, akkor nem a Sunrider jár az eszembe, vagy nem az IBS rendszer, vagy semmi, hanem csak az, hogy van egy lehetőség a kezemben, ami segíthet neked abban, hogy elérd, amit akarsz. McDonald's will say something like, if you'll invest $1 million with me, I'll give you about a 3-year return on your investment. McDonald's. A McDonald's üzleti ajánlata a következőképpen szól. Adj nekem $1 millió, fektes be annyit, és arra én adok neked egy olyan megtérülést, ami 3 év múlva garantálja a pénzednek a megtérülését. If you're calling McDonald's about a franchise, are you worried about the price of the hamburger? Amikor a McDonald'shez mész, hogy megkeresd őket, hogy
tájékozódj a lehetőséggel, akkor mi érdekel téged? Hogy milyen a megtérülés, vagy az, hogy milyen a hamburger? You don't care. You don't care anything about that hamburger. Abszolút nem érdekel, hogy milyen a hamburger. You don't even care if it's hamburgers. Még azt sem érdekel, hogy hamburgere. You want to invest some money in order to get a return, right? Mert be akarsz fektetni, hogy egy hozamot érj el. You don't ask them what kind of beef it is and how long is it aged. Nem azt fogod kérdezni, hogy vegetáriánus-e az a marhahús, és hogy milyen sokáig érlelték, és milyen fajta. You do not get into the yin and the yang of a És Big Mac. biztos, hogy nem a yin és a yang fog érdekelni, amikor be akarsz fektetni. But yet we will get in this business and we do not think the same way for an investment. When I go into a living room, it's simply this. Mi viszont, akik egy hasonló befektetési üzleti ajánlattal jövünk, úgy mégis néha másképp gondolkozunk. You're going to have an investment of approximately $300. Van egy $300 befektetés. If you'll listen to me, you'll have a rate of return of approximately $1,000 a month in the next 60 to 90 days. Ha rám hallgat, akkor a következő néhány hónapon belül havi $1000 hozamot tudunk elérni, mint direktor. Your investment's around 300, your return on your investment's about 1,000. A befektetés $300, havi $1000 direktori jutalékért. If you'll listen to everything I'm saying, the first month I can have your return back on your investment. És ha figyelsz arra, amit mondok, és jól tudunk többszörözni, ez már akár az első hónapban megtörténhet. Nincs ennek semmi akadálya. I might even say it's the only thing that we have is toothpaste. Még lehet, hogy azt is mondom, hogy csak fogkrémünk van. That's it. Kész, vége. Gone. Ez minden. You got to buy a tube of toothpaste for $120 each month. $120 kell fogkrémet venni minden hónapban. If that startles some of you, ha ez kicsit most meghökkent valamelyik őtöket is, you don't understand yet. Akkor még nem értitek, hogy miről beszélünk. What if it did cost you $120 for a tube of toothpaste? Would you buy it? Megvennéd-e a $120 fogkrémet, ha ennyi lenne az ára? Nem. No. Nem. Persze, hogy nem. Why? Hát miért vennél $120 tubus fogkrémet? Forget about the tube of toothpaste. Na most felejtsük el a fogkrémet. Okay? Toothpaste gone. Kész. Kiszállt az ablakon. Would you give me $120 today? Tegyük fel másképp a kérdést. Adnál-e nekem ma $120? Is it at the end of the month I give you $1,000 back? Hogyha a hónap végén $1000 adok vissza neked. Well, what's toothpaste got to do with Na it? most akkor mi köze ehhez a fogkrémnek? Did they get that? Értitek, hogy miről van szó? We are presenting a business opportunity Egy üzleti lehetőséget where it's going to cost you so much to invest, amelyhez egy bizonyos befektetésre and you van get a szükség, return back that's greater than your investment and can possibly do it your first month. és ehhez képest egy hozamra számítunk majd belőle. Oh, by the way, you even get a tube of toothpaste. Ja, hát közben még persze kapsz egy tubus fogkrémet. Now you go, that makes sense. No, ennek így már van értelme. There are thousands upon thousands of people each month that invest in stocks and bonds and securities and annuity, all these investments. They invest much more than that, and their rate of return is way less than that. Emberek tízezrei, százezrei fektetnek be havonta különféle részvényekbe, kötvényekbe, más értékpapírokba, úgy, hogy lényegesen kisebb. All I'm trying to say is I want you guys to think what you got in your hands, and it's a business. It's not a bag of herbs. Miért beszélek erről így? Azért, mert azt szeretném, ha megértenétek. Nem egy zacskó növény árulunk. It's a business supplied by herbs. Hanem egy olyan üzleti lehetőséget, Powered by herbs. amelyet a gyógynövények hajtanak és támogatnak. Let me share with you. A lot of times people will say, you know, every time I show the plan, Bob, all I get is customers. Sokan hallják persze, nekem is mondják, hogy Bob, de hát én csak fogyasztókat találok.
Why? Miért? I'll give you a challenge. Akkor most ezt hadd dobjam vissza nektek. The next time you talk to someone, legközelebb, amikor beszéltek valakivel, spend 90% of the conversation on business, az időd 90%-át on showing them how az üzleti lehetőségről beszélve töltsd el, showing them how they can invest and how they can make a return back. Hogyan fektetnek be ennyi pénzt, és hogy szerezhetnek ennyi hasznot, hozamot belőle. Talk to them about the IBS system on how it's going to secure their income and show them how to make Beszéljetek income. arról a rendszerről, amely őket ehhez hozzásegíti. And it's, oh gosh, I almost forgot. You know, És this is all powered by a product over és here mellesleg ugye hát ehhez szükség van egy termékre is, that you're going to love. amit biztos nagyon Matter of fact, fogsz I'll talk to élvezni. you later about it, but you understand this concept. Azokról majd beszélek később is, a termékekről, de most ezt a koncepciót érted-e? If you're having a struggle with that, work diligently to spend most of your time talking about the return on investment with the business opportunity that we have and the marketing plan that we have. And oh, by the way, we got a fantastic product. Ha tehát az a problémát, hogy állandóan csak fogyasztókba botlasz, akkor beszélj másról. És időt 90%-át a rendszer felvázolásával töltöd, és azzal, hogy megmutatod neki, milyen befektetés, milyen hozamot eredményezhet. If you believe that you're going to get a rate of return back greater than your investment, you're going to get in this business. Ha valaki megérti, hogy nagyobb lesz a hozama, mint amennyit befektet, akkor be fog kapcsolni. Make sense? Good? Érthető? Now when they get in, educate them. És ha már csatlakoztak, akkor tanítsd őket. Yin and yang the heck out of them. És akkor már lehet yin és yangolni, meg minden. Add nekik. Take them back 5,000 years. I don't take them back 10,000 years. Vissza 5000, akár 10,000 évre is. Engem nem érdekel. There was one time on earth, an earthworm, and it worked into New Plus. I don't care what you say. Meséljetek a hernyóról, amelyikből New Plus lett. Nem érdekel. I don't care. But that first night, don't complicate the marketing plan. De az első alkalommal, az első bemutató idején, Don't ne bonyolíts a Don't képet. get people confused. Ne zavard össze a fejüket. Man, after they're in, you know when we get that kit from Sunrider? Mikor megkapjuk azt a üzleti tréningkészletet, They have got to know why Sunrider is unique in every way. tudniuk kell, hogy miért különleges a Sunrider minden egyes pontban. The night I show the presentation, I might hit the founders, I might hit, like the other night, I talked about the founders, I talked about manufacturing. Amikor én bemutatót tartok, én is érintem ezeket a pontokat. Tegnap este, aki ott volt, hallhatta. Beszéltem az alapítókról, beszéltem a saját gyártásról, beszéltem a termékeinkről. Remember I said they were debt free, they've been around since 1982. Emlékeztek, 1982. But I didn't go much deeper. Nincs adósságuk, de ennél sokkal többet is. Remember on the plan, I didn't get over here and start talking about BDBs, CDBs, CBBs, and BBWs. És nem mentem be a különféle ilyen-olyan bónuszokba, meg jutalékokba, meg visszatérítésekbe. I didn't talk about, well, you can make this percent and 4%, this percent, and you get this percent, and you go this percent, you get that percent, you get this percent, and say, well, you get this percent. You understand? Értitek? They go, no, I don't understand. Nem értem. Man, you help 30 people do 120, you make 1,000. Oh, I got that. Na, amit értek, az az, hogy segíts 30 embernek. So after they get in, megmozgatni, és már is direktor vagy. after they get in, you give them that good product information that you És ha know. már csatlakoztak, You make sure akkor taníts meg őket a you termékekről. make sure they understand all about the support system És that we've created. gondoskodj róla, hogy megértik azt, hogy hogyan működik a támogató rendszer. But the evening that you're first doing the presentation, you just keep it very simple. Mine De is a 3 minutes, I'll let you do it bemutató longer. estéjén nagyon egyszerűen és nagyon röviden add elő. Ne bonyolítsd a dolgot. Remember, the only reason people are asking you about product and information about product and what is this product is because you told them about product. Az egyetlen oka annak, hogy az embernek még több termékinformációra van szüksége, az az, hogy egyáltalán meséltél neki arról, hogy van termék. So again, understand, when do we introduce the products? After the people get in. Tehát arról beszélek, akkor taníts meg nekik In a depth. termékeket, ha már csatlakoztak, ne a bemutató alkalmában. In depth. Amikor már a képzés mélységben, mikor már a mélységgel Brush your teeth. foglalkozol. A bemutatónál, most a fogadat, Where's your hair? most a hajadat.
You can make $1,000 a month before you leave the bathroom. És $1000 kereshetsz egy hónapban, mielőtt kilépnél a fürdőszobából. Okay? Rendben van? Then you remember, you support those that they don't want anything to do with your business, but all they want is product information. Support them, make sure that they És have ne felejtsd, information. amit az előbb mondtam, támogasd azokat, akik csak vásárolni, fogyasztani akarnak. Lásd el őket információval. Goes back to balance. Megint ez helyreállítja az If egyensúlyt. all we talk about is money, we're going to throw them, we're going to blow them out. If all we talk about is product, we're going to blow them out. If we keep the Mert thing ha balanced, csak az we got it. egyikről beszélünk, csak az üzletről, akkor valószínűleg elveszítünk nagyon sok embert. Ha So csak a no. termékről beszélünk, akkor is. So timing is imperative on when you introduce product information and you give them more information about the business. Tehát az időzítés. Mikor beszélsz először részletes termékinformációról? Know why Sunrider is unique and be able to tell people immediately why they're Tudd, unique. mi a Sunrider különbség, azonnal válaszolj azokra a kérdésekre, hogy miért vagyunk mi mások, mint a többi. Let's go here. Let's talk about working goals. If you're going to succeed in this business, every month you got to have working goals. Beszéljünk egy kicsit a havi célokról. The number of approaches you're going to do. Hány meghívást fogsz tenni? The number Hány of embert follow-ups hívsz you're going meg? to do. Hány utókövetést The number tartasz? of presentations Hány you're going to bemutatót do. tartasz? You take this over to that list. És ezt ugye az előbbi névlista mellé téve, You take that list over to that calendar. beírod mindezt a naptáradba. I'm going to make so many approaches. They're going to be he, she, he. Ezt és ezt és ezt és ezt Here, fogom here, meghívni. here. Itt és itt és itt lesznek I'm bemutatók. going to have to, since I'm doing an approach here, I'm going to have to do a follow-up here, and De here. utána ennyi és ennyi utókövetésre lesz szükség. So this month I want to do 4 approaches, 4 Lehet, follow-ups. hogy 4 meghívás, And 4 if I do it right, utókövetés. then from these follow-ups, I'm going to have to do plans. So I may have to do one here, one here, one here, and one here. És mondjuk X számú bemutatót ezekből. We set a goal. Kitűzöd a célodat, You want your business to grow? ha azt akarod, Intensify. hogy nőjön az 10, üzleted, 10, 10. akkor ne 4-ben, hanem 10-ben gondolkozz. I Emeled az can't do 10. I aktivitást. can't do 10, Mike. Yes, you can. You've got a mentor up here that'll help you do them. De hát én nem tudok 10, nem tudok 10. Dehogy nem tudsz, fordulj a szponzorokhoz. You can turn on the tap or pull it off. Te zárod el a csapot, te nyitod ki. So make sure each month you have working goals. Tehát figyelem, napi, heti munka célok legyenek előtted. Call your upline. Tell them, hey, here's my goals this month for my Hívd el a working goals. szponzorodat, hívd fel a szponzorodat, és mondd neki, ezek a céljaim a következő hónapra. Let's say you're my upline group director. Tegyük fel, te vagy az én szponzor group Hey, direktorom. this is Bob. Yeah, I want to check in with you here. Hey, I'm going to make 8 approaches this month. I'm going to do about 10 presentations. I'm going to do about 15 Bob vagyok, follow-ups. 8 embert szeretnék meghívni, 10 bemutatót tartani összesen ebben a hónapban, And here are the people I'm going to do it with. és a következőkre gondoltam. Now that's pretty specific, isn't it? Ez elég konkrét, részletes. If you have anything less than that, you're playing games. Ha ennél kevesebbet csinálsz, akkor az egész csak játszadozás. Well, now let's go back to the attitude we talked about at the very beginning. What if I don't hit my goal? Mi van, ha nem éred el a célodat? Do I cry? Sírok? Do I quit? Kiszállok? Nope. Nem? I go right into the next month. I reestablish these and I go again. Hanem jön a következő hónap, újraállítom a céljaimat, és megnézem, mit akarok csinálni. We have this thing in America called American football. Amerikában nagyon népszerű a futballnak az ottani változata ezzel a ráccsal. And one time I used to coach football. Egy időben én edző voltam. And in the middle of a football line, you have these 2 positions called linebackers. És a csapatban van 2 ilyen félhátvédszerű valami játékos. And I had this one young man, boy, he was huge, he was big, you know, right in the middle. És az egyik egy hatalmas, nagy termetű. And I was trying to teach him every time the ball snapped, step up to go, to hit something. Arra tanítottam ezt a nagy debellát, hogy amikor hallja a jelet, akkor úgy induljon el. And for some reason, mentally, the ball would snap and he'd step back. De valamilyen ok miatt, amikor hallotta a jelet, akkor így hátrahőkölt, visszaugrott. I said, Mike, you got to step up when the ball snaps. Azt mondom neki, előre megy, de amikor hallom, előre. You got to get aggressive. Agresszívnak kell lenni. Get in there. Gyerünk! They'd snap the ball, he'd step back. És amikor elindult a játék, akkor megint visszalépett. I said, Mike,
Here's your butt. Mondom, Mike, figyelj, adott a feneked. In practice, what I'm going to do, when the balls snap, I'm going to kick. És gyakoroljuk azt, hogy amikor a jelzést meghallod, akkor hátulról jó belerugok. I would suggest your butt moves forward. Azt javaslom, hogy a feneked akkor előre mozduljon. He said, I get it. Azt mondja, értem. Just about the time we overcame that problem, his next problem is that he would go miss a tackle or have a bad play. You know what I mean? De amikor ezen túljutottunk, és már ezt elérte, akkor jött a következő hiba. Valahogy mindig rosszul játszott, rosszul passzolt. He'd come back to the huddle, you know where the players are. Visszaállt abba a körbe, biztos ismeritek talán, ahol a játékosok állnak. Man is saying it's not going anywhere. I'm so sick of the way I'm playing. I just can't believe the És way I'm kezdett playing. I'm sick of panaszkodni, you guys. I'm sick of borzasztó, everything. nem megy az egész játék, az egészet utálom, ki is hülyék vagytok, stb. Said, Mike, we got a butt problem and we got a head problem. Úgy látszik, Mike, nem csak fenék problémával állunk szemben, hanem fej problémával is. He said, what do you mean head problem? Hogy érted, mi az, hogy fej probléma? I said, what you're doing, you're going out, you're making a mistake, and then you're bringing that mistake back into the next play. A következő problémát követed el, és a következő a baj, amikor valami hibát követsz el, azt a hibát visszahozod magaddal a következő játékba is. Every month you're going to be a Mike in football. Minden hónapban mi is ilyen focisták vagyunk. It's not going to go the way you want it to go. Nem mindig úgy alakulnak a dolgok, ahogy szeretnénk. But don't go back to the huddle and get disgusted. De most nem menj vissza az előző hónapba, és akkor elkezd ottan panaszkodni és siránkozni. Go to next month with a new mindset. Következő hónap felé egy új hozzáállással. Igen. Power of the tongue. A mondott szónak az ereje. Mi van a nyelvünkkel? Everybody look at your tongue. Mindenki nézze meg a nyelvét. There's more death in this tongue than bullets. Több halál okozója a nyelvetek, mint akármennyi puskagolyó. You can build people up with this. Fel tudsz építeni embereket azzal, amit mondasz, or you can destroy people with it. tönkre is tudod őket tenni. I can turn to my wife and tell her how great and how wonderful, how sweet, how precious, how excited I am to be married. Mondhatom azt is a feleségemnek, mennyire szép, mennyire tetszik, mennyire szeretem, és mennyire büszke vagyok azért, hogy együtt lehetek vele. Or I can turn to my wife and say, I cannot believe I married you. You're the worst mistake I ever made. Vagy mondhatom neki azt is, el nem tudom képzelni, hogy lehettem olyan hülye, hogy hozzád mentem. Ez volt életem legnagyobb hibája. I can build my wife up, or I can tear her down. Felemelhetem a nyelvemmel, vagy elnyomhatom őt. Oh, by the way, women, you can do it too. Ó, de, hölgyek, ezt ti ugyanúgy meg tudjátok csinálni. God A gave you a férjeitekkel. tongue too. Nektek is adott ugyanis az Úr nyelvet. You can build your mate up, or you can tear your mate down. Felemelhetitek ti is a férjeteket, vagy elnyomhatjátok őket. You can build your group up, or you can tear your group down. Ez vonatkozik a csoportra is. Felépíted, vagy elnyomod őket. Kay and I are very cautious about what we say to each other. Kay-jel nagyon vigyázzunk rá, hogy mit mondunk egymásnak, and what we say to other people. És mit mondunk másoknak. It says there's life or death in the power of the tongue. Élet-halál kérdése az, hogy mit mond a nyelv. I think I may have a story. Lehet, hogy van egy sztorim erről. I only have one story left. Már csak egy történetem maradt hátra. Children of Israel. Izrael gyermekei. Children of Israel. If you go to the Old Testament and you read about the children of Israel, at one time it says that they were lost in the wilderness. Ha elolvassátok az Ótestamentum idevágó részét, akkor elolvashatjátok, hogy Izrael gyermekei kicsit bolyongtak. Now, I'm getting ready to give you the story as the Apostle Bob.
most Bob apostolként fogom ezt a történetet elmesélni. So it'll be a little different, but you'll Úgyhogy egy understand. kicsit másképpen hangzik majd, mint ahogy ezt ti olvasni fogjátok, de azért elmondom. Well, as the story goes by the Apostle Bob, the way I understand it, the children of Israel were out in the wilderness and they were lost and they were disgruntled. Úgyhogy egy kicsit kovályogtak ezek a gyermekei Izraelnek, és eltévedtek, és egy picit úgy morcosak voltak. They got mad. Kicsit dühösek lettek. They said, we are lost. I am sick of being lost. They just kept going around in circles. I am tired of being lost. I am just sick of being lost. We're going to get out here and we're lost and it's God's fault because we're lost and we're going to die. És eltévedtünk, és már nem tudjuk az utat, és ez borzalmas, és ez az Úr hibája, mert ő vezet minket ide, és eltévedtünk, és biztos itt fogunk elpusztulni. And they all started saying, that's right, we're lost, we're lost, we're lost. És mindenki ezt kezdte skandálni. Igen, And they got more eltévedtünk, disgruntled and they itt fogunk kept meghalni. complaining, so it says in the Apostle of Bob. That's what it said in the Apostle of Bob. Igen, ez a Bob apostol írásaiban így szerepel. But I do remember one thing that happened that was strange. De valamire emlékszem, ami furcsa volt. Now they kept screaming to God, and they kept hollering at God, and they kept telling God that this is a miserable place to be in, and you're killing us, and I'm sick of it. És mondogatták az Úrnak, hogy ez egy elég szomorú helyzet, és hogy ezért ők mennyire dühösek, és mennyire ki vannak emiatt akadva, és hogy ezt nem kéne már így csinálni, hogy ők így eltévedtek. And in the book of Numbers, there's a little bitty statement from God. És a Számok könyvében van egy pici kis kijelentés. God said something. Az Úr mondott valamit. The power of the tongue. Listen to what he said. A nyelv, a beszéd erejéről a következőt mondta. Those words you have said unto me today, azok a szavak, amiket ma nekem mondtál, you shall live. Azzal kell majd élned. Your carcasses shall remain in the wilderness. És a csontvázaid ott maradnak a vadonban. You be careful what you say. Legyél nagyon óvatos azzal, amit mondasz. It is imperative as leaders and as a leader that we are always building up, never tearing down, always edifying, never destroying. Elengedhetetlen, hogy mint vezető folyamatosan felépítsünk. Oh my goodness, we're running out of Soha time. ne elnyomjunk. Okay, I'm going to talk faster. Get yourself out of survival mentality. Na, kicsit kapcsoljunk rá, mert múlik az idő. Ki kell lépnünk ebből a túlélési mentalitásból. What is survival mentality? Mit értek ezen, hogy túlélési mentalitás? Survival mentality is when we say we just must qualify at 3,000 and hold. A túlélési mentalitás azt jelenti, hogy valahogy meg kéne róla győződnünk, hogy 3000-rel minősülünk, és aztán kész, vége, egy. You may say, oh, I'm at 1,500 and I'm going to just survive at 1,500 in volume. Vagy megvan az 1500-al, hát akkor ezt most megőrzöm. Kill the survival mentality. Start thinking as a director that you want 50 people in your organization. Száműzd magadból ezt a túlélési mentalitást. So that you'll have enough people in your organization to have a secure SV. Abban gondolkozzál, hogy van elég munkatársad ahhoz, hogy meglegyen a csoportforgalmad. I can always tell when my directors are growing, can't you guys? Mindig meg tudom mondani, hogy mikor növekszik egy direktor. Growing director, I love, people in survival mentalities do 3,004. A túlélési üzemmódban dolgozó direktorok havonta 3004 EB-t csinálnak. I want to do 3,004 this month. 3004 pontot akarok összehozni ebben a hónapban. I'm going to survive at a barely survivable level. Csak ezen az éppen elviselhető Get out of that attitude. túlélési szinten Go forward. lenni. Ebből gyorsan mász ki, és haladj előre. Follow the system. Kövesd a rendszert, kövesd a Stay with your upline leadership, follow what they're teaching. Konzultálj a szponzoraiddal, és kövesd, amit mondanak. We went through, the question is never does it work, does it duplicate? A kérdés, erről már beszéltünk, nem az, hogy valami működik-e, hanem valami másolható-e. And the last thing I want to discuss for Az utolsó dolog, amiről ma beszélni szeretnék, you've heard me say it before, write it down again for you new people. It's called see it, do it, teach it. See it, F-E-E-It, see it. Írjátok le a következőt, amit most meg akarok nektek tanítani, ahhoz, hogy a többszöröződés beinduljon. See it, az azt jelenti, hogy nézd meg, and teach it. utána csináld meg, Okay, és utána
tanítsd meg. What was your first name? Hogy hívtak? Béla. Bela. Béla. Yep. Bela. Béla. Bella. Almost like Bella. Bill. Bella. Bella. Bill. Bella. Bill. Oh yeah, Bella. Okay. Bella. Bella. I'm your sponsor. Én vagyok a szponzorod, Béla. Okay? It's okay. Stay there. You don't have to go anywhere. Maradj csak. I will do the plan. You will see me do the plan. Én megtartom a bemutatót helyetted, ezt majd meglátod, hogy én hogy csinálom. You will see it. You will learn it. Fogod látni, megtanulod, jó? Bella will then do the plan. Utána a második lépésben Béla megcsinálja, amit tőlem látott. But Bella is not finished until he teaches someone De to do the a plan. többszöröződés még nem fejeződött be addig, amíg ő el nem kezdi ezt tanítani másoknak is. If you look through your organization, you got to ask your question, who has seen you do the plan? Ha végignézel a Who has done the hálózatodon, plan? válaszolnod kell tudni arra a kérdésre. And who is teaching the Ki plan? látott már téged bemutatót tartani, ki csinálja maga is a bemutatókat, és ki tanítja. Nézd meg, csináld meg,